Sziasztok! Az év első csomagbontós videója, ez a Performance sarokcsiszoló lesz. Ez az X20V Team, akus gépcsaládnak a tagja. Ez a gép PVSAP 20LIC3 névre hallgat, és ez nem az én gépem. Gábortól kaptam, ugye a kollégámtól kaptam egy lehetőséget, hogy bemutassam nektek ezt a készüléket. Az enyém ez. Ez ugye egy korábbi típus, méghozzá, ha jól emlékszem, akkor ez egy B2-es. Na, így van, ez egy B2-es. Ezt én használom. Elégedettel használom. A végén, a videó végén fogom elmondani, hogy a kettő között mi a különbség. Addig meg megy a ijesztőbe. Na hát így néz ki egy ilyen C3-as sarokcsiszoló. Egyébként tök jó a fogása, a B2-esen volt másképp. Szerintem nem is változott rajt túl sok minden. Amit látok rajt változtatást így hirtelen, az az a műanyag burkolat, az enyémben ilyen biztos nincs. Tök jó három pozícióba lehet változtatni a fogantyút. Fogantyúba bele van integrálva a kulcs. Ugye adnak hozzá egy ilyen csiszolókorongot. Ha jól emlékszem, akkor az előzőnél volt olyan kérdés, hogy amikor így álló helyzetben megpörgeti valaki, közben bátor is zörög. Kis kutyám, te most ne zörögjél, jó? Most hadd mutassam meg, hogy milyen hangokról beszélünk itt. Na, hogyha így megvan pörgetve álló a helyzetben, akkor ilyen kergő hangja van neki. Ez normális egyébként. Kapcsoló jó pozícióban van, fogantyú kényelmes. Az egész gép egyébként ilyen gumírozottnak tűnik nekem. Úgyhogy szinte ugyanaz, mint a B2-es változat. Na most ide is rakom egyébként a B2-t, és meglátjuk, hogy emlékeztem én itt a dolgokra. Na itt van egymás mellett a kettő, és már is észrevettem? Nem vettem észre, ugyanis abban nincs különbség. Szóval a fogantyú rész az tuti ugyanaz.
A fejrész, hát annyi különbség van, hogy itt ilyen matt szürke hatású festékkel van lekezelve, ez meg ilyen fényesebb szürke festékkel. A leglátványosabb különbség az, az tényleg ez a védőburkolat. Mindjárt el is fordítom. Az új típus kapott egy ilyen műanyagot, amit teljesen elfordítva le lehet venni. Ugye ez az, ami az enyémben nem volt benn, az tuti. Aztán mindjárt megnézzük, hogy a befogó részben biztos nincs változás. Jó, kézzel nem lehet levenni. Valaki látta előző videómat, valamelyik flexnek lepörgettem ugye a korongját. Most elhajtom ezt a két burkolatot, de ez itt meg is akadt. Az új típusnak viszont teljesen körbe lehet forgatni. Itt akad meg, ebbe a pozícióba. Na most nézzük, hogyan van az enyém. Aha. Jó, azt mondja, hogy itt megakad. Azt mondja, hogy talán mintha ezen rövidebb is, kisebb is lenne ez a burkolat. Maga ez a mechanikus rész is más már, ugye, ami rögzíti ezt a burkolatot. Itt egy ilyen kis pöcök van lemezen, abba akad meg. Erre szerintem mondtam, hogy ez kopni fog. Itt viszont, ugye nem is ezen az oldalon, hanem a túloldalon van az öntvénybe egy ilyen kis rugó, meg egy golyó. Azt tudja, hogy így fog működni. Nem látok rá, most annyira nem akarom megfeszegetni. Sőt, lehet, hogy abból több is van. Lehet, hogy 4 darab van benne összesen. Ugye itt meg 1 darab. Ugye erre mondtam azt, hogy ez elképzelhető, hogy kopás miatt ez majd ilyen lazább lesz. Na, hát ezt a problémát, ezt megoldották. Már akinek ez probléma volt, nekem egyébként még nem okozott problémát az egész. És ugye itt változott az öntvényháznak ez a része is. Ugye a burkolatnak a felfogatása miatt. Ugye az, az egy újdonság. Aztán az összes többi dolog az úgy nagyjából stimmel. Úgyhogy maga a házrész, ugye ez a fekete házrész, az szerintem kompatibilis is lesz vele. Egyébként mind a kettőt az Ovim GmbH szállította ugye a Lidl részére, ő van megjelölve, mint gyártó. Na mindjárt nézzünk egy ilyen kis hangokat, hogy mégis milyen hangol. Ez ilyen szoros. Aha, vagy pedig lehet, hogy rosszul dugtam be. Elképzelhető. Na de. Jaj. Gabi még gépét nehogy szétcsapjam. Mindjárt. Kiötörjük mi ezt, hogy tudom én ezzel kiszedni. Igen. És így. Aha. Szerintem ezt így érdemes belerakni. Így finomabban működik. Egyik irányban nem működik olyan finoman, másik irányban finoman működik. Na, itt nekem túl finoman működik, úgyhogy nekem pont ellenkezőleg van már belugva. Úgyhogy azért erőltettem bele annyira. Na, ezt visszaszereljük, vagy nem is szerelem vissza, mert akkor nem lakok egyikre se, és akkor a hangot úgy meg lehet nézegetni. Jó, meghúzzuk. Ugye a fék miatt hajlamos ledobni ezt a kis pogácsát. Oké, jó, ez az újé. Na nézzük, hogy milyen a B2, ami már ugye használt. És a végén megfogja a fék.
Korrekt gép egyébként, én szeretem. Na majd mindjárt kitérünk a hátrányára. Ez is szépen a végén megfogja, talán minthogyha az egy kicsit másképp működne az a fék. Lehet, hogy abban már variáltak ugye az elektromos részben. Kapcsoló. A kapcsoló az úgy szerintem maradt a régi. Egyébként, hogyha bevált, akkor minek rajta változtatni, én mindig azt mondom. Hát ugye amin változtattak, ez a védőburkolat. Úgyhogy ez az, amit így látok. Na és akkor nézzük meg a legnagyobb problémáját ennek a gépnek. Mert hát ugye azért van neki egy érdekes dolga. Ugye ez a B2-es, ez ugye a vacogós gépcsaládhoz tartozik, ami annyit jelent, hogy plusz 4 fok alatt nem hajlandó működni. Ugye van benne egy ilyen elektronikai tiltás. Ugye vannak egyébként YouTube videók arról, hogy ezt a tiltást ilyen egyszerű valami kiforrasztással, meg valami beforrasztással tök jó meg lehet orvosolni. Viszont ugye ezeknek a performance gépeknek a brushless motor mellett a legnagyobb előnye az, hogy 5 év garanciát vállal rá ugye a Lidl, és mindenféle megbontogatással, szétszedéssel, átforrasztgatással. Én személy szerint én nem akarom ezt az 5 évet kockáztatni, viszont tényleg, hogyha a plusz 4 fok alatt valahol dolgozni kell, akkor ezt a gépet meleg helyről kell elővenni. Szóval az, hogy egész nap kint van az udvaron a kofferba, és éppen akkor akarsz levágni vele, mit tudom én, 2 darab kapupáncsovat a kapudról, amit éppen gyártasz, hát nem fog menni, mert 4 fok alatt nem indul el. Na, ez a C3-as, remélem, hogy ez orvosolta ezt az apró malőrt, és ehhez ugye meg fogjuk nézni mind a két gépnek a használati útmutatóját. Ez a B2, ez a C3. Aztán itt van ugye a C3-nak a használati útmutatója. Ebből fogunk építkezni. Úgyhogy innen keressük meg azokat a nagy különbségeket, amik még lehetnek. De megmertem volna esküdni arról, hogy kihoztam magammal ezt a használati útmutatót a műhelyre, aztán kiderült, hogy mégiscsak ott már hagytam. Na, B2 és C3. Akkor a fő adatokban nincs különbség, tehát 10 000-et pörög mind a kettő, 125-ös koronggal lehet vele maximum dolgozni. Aztán kerékvastagságnak 8 mm-t írnak, az nem változott, szerintem ez a gyors szorító pogácsára gondol. 20 voltos kapacitás, 4 amperórás. Hát hogy 2 amperórás aksival elindul a gép, viszont nagyon hamar tilt, ugyanis a 2 amperórás akkumulátor nem képes neki annyi energiát adni, amennyi ennek a gépnek kell, úgyhogy 4 amperórás akkuval azzal használjátok. Hát nincsen hozzá akkumulátor, úgyhogy teljesen mindegy, hogy mit ír ide a leírás. Egyébként valóban a 4 amperórás akkumulátorok között van olyan különbség, hogy ez például egy 80 wattórás akkumulátor, ami a kezemben van, viszont van olyan, hogy 72 wattórás akkumulátor. Hát ugye kapacitásban a cellák valamivel kisebbek, amik bent vannak. Annyit érdemes róla tudni. Ugye 10 darab cella van benne, mind a kettőbe azt írja, de hozzáteszem, hogy nincsen hozzá akkumulátor. Névleges teljesítményünk 120 wattos, az nem változott, egyáltalán nem változott. Aztán belső biztosíték, elvileg van benne valami 3,15 amperos biztosíték, ugyanaz. Azt mondja, és igen, itt van a B2-nél, hogy ez plusz 4 és plusz 40 fok közötti hőmérsékleten tölthető, és
plusz 4 és plusz 40 fok között üzemeltethető, a tárolásra pedig 20 és 26 Celsius fok közötti hőmérséklet lenne a megfelelőbb, a legmegfelelőbb. Na most itt pörgetek még egyet. Na és itt aztán pofára. Szóval a C3 ugyanúgy plusz 4 és plusz 40 fokot ír töltésre is, meg működésre is. Szóval ez ugyanúgy fázós, ez a C3-as. Meglepődtem, ugyanis akkumulátoros behajtóknál, ugye ami nekem van, az szintén vacogós, az szintén nem használható 4 fok alatt. Aztán amit vettem, ezt az új pici performance behajtót, az már azt hiszem, hogy mínusz 20 fokig használható. És most kicsit le vagyok döbbenve, a fűrészem, a kart fűrésznek, szóval az is csak plusz 4 fokig használható. Szóval nem tudom, hogy miért csinálják ezt. Ez nagyon sok embernek nem fog tetszeni, mert ugye nagyon sokan, akik mit tudom én, nem néznek utána, nem olvasgatják el a használat, itt előveszi, mit tudom ilyen 0 fok vagy mínusz fokba, el akarja indítani, nem indul el, és ezt hibának gondolja, viszont jó, hát a boltban még vissza lehet így vinni, hogyha valaki ez miatt el akar állni ugye a vásárlástól, szerintem a boltban vissza tudja vinni, nem nagyon fognak vele foglalkozni. Általában nem szoktak, mondjuk ha használt, akkor már ugye nem biztos, hogy visszaveszik. Főleg úgy, hogyha olyan hibát mondasz, ami tulajdonsága a gépnek. Hát ugye a szerviz nem fog vele foglalkozni, mert ez ilyen. Ez nem értem. Tényleg nem értem, hogy miért. Én azt hittem, hogy a C3 ez már olyan lesz, hogy nem fázós típus, hanem működni fog. Csinálok majd egy olyan videót, hogy az összes performance gépemet ki fogom rakni ezek után, és típusok alapján, ugye használati alapján meg fogjuk nézni, hogy melyik gépem hány fokon üzemel, és akkor abból lehet látni, hogy melyik gépek azok, amikhez már hozzányúltak, illetve melyik gépek azok, amikhez nem. Egyébként egy rohadt jó, szerethető gép nem helyettesít egy vezetékes sarokcsiszolót. Ez az én személyes véleményem, én se úgy használom, hogy nagy munkákra, hanem tényleg ilyen gyors előkapni, aknába leszaladni, autó alatt vágni, vicces pozícióba vágni. A lényeg az, hogy a kábel ne legyen útba. Na, hát a legnagyobb különbségünk ez. Ennyi gyerekek, meg a védő burkolatnak a felfogatása az változott. Úgyhogy gondolkodtam rajta, hogy befektetek rá, veszek egy ilyet, aztán a B2-t meg meghirdetem, hogy fázós, mit tudom én, egy pár ezer forinttal olcsóbban. De jó, hogy nem vettem meg. Esküszöm, tényleg jó, hogy nem vettem meg. És ráadásul én a fűrészemet használom ugye a legtöbbet, ezt a performance orrfűrészt, vagy kartfűrészt. És azon viszont gondolkodtam rajta, hogy le kéne cserélni azt a 4 fok alatt nem működő gépet, viszont örülök neki, hogy nem vettem meg akkor azt a kartfűrészt, ami most van, mert nem feltétlenül biztos, hogy az működik mínuszba. Hát most egy kicsit az én érzéseim is mínuszba vannak ez miatt. Na, összeraktam a két gépet ugye a kofferjaikba, és van előnyös változtatás még ugye a C3-nál, ugye nagyobb lett a doboz. Ez még azt mondom, hogy nem lenne olyan nagy előnyös változtatás, hiszen több helyet foglal. Mindjárt mutatom, talán nem esik addig pofára, amíg fölállítva a másikat. Szóval ennyiben változott ugye a méret. Mindjárt megnézzük a másik méretet. Itt van a változás, itt nincsen változás, és az előbb láthattátok, hogy vastagságában sincs változás. Na, miért előny ez, hogy változott ugye a doboz mérete? Közben bátor zörög, ahogy szokott.
hogy a B2 az úgy fér bele a dobozba, hogy nincsen rajta se vágó tárcsa, semmilyen tárcsa. Szóval, ha tárcsát raksz rá, akkor nem megy vissza a kofferba, mert nincs neki hely. Aztán van hely ugye ezeknek a performance vágókorongoknak, van hely a töltőnek, illetve van hely 2 darab 4 amperórás aksinak, viszont úgy, hogy fönt van a vágótárcsa, úgy nincs hely a gépnek. Na nézzük, hogy akkor a C3 az hogyan is van. A C3 az úgy van, hogy vágótárcsával, illetve csiszoló koronggal együtt megy bele a dobozba, úgyhogy gyakorlatiasabbá vált egyébként a tárolás. Ugyanúgy belemegy egy töltő, aztán ugyanúgy belemegy 2 darab 4 amperórás aksi. Az enyémben, amit láttatok, mert ugye láttátok, ebben van egy töltő, méghozzá egy performance feliratú töltő, ez járt a géphez. És akkor elképzelhető, hogy járt hozzá 4 amperórás aksi is. Most ugye aksi és töltő nélkül lehetett kapni. Meg fogom keresni, hogy mennyibe került, és akkor mindjárt meg is fogom mutatni nektek. Na, Gábornak egyébként vettem egy ilyen tisztító csiszolótárcsát, ami elvileg megbontás után bele fog menni ide. Igen, meg kell. Bátor játszik. Kiskutyám, mit csinálsz ott? Lényeg az, hogy bele fog menni a vágótárcsa, illetve bele fog menni hozzá a csiszoló tárcsa is. És ezeket így szépen lehet itt tárolni benne a kofferba. Ugye ez jó cucc megint. Meg hogyha kifogy, akkor tudsz bele rakni másfajtát. Na meg is kerestem a prospektusokat, amiben lehet látni az árakat. De bocsánat, előbb dobok rá egy whisky kólát. Na persze nem egybe. Bocsánat, nem az alkohol mellett érvelek, hanem állítólag a víz tele van mikroműanyaggal. Ez volt a vicc része. Na, ez a C3-as gép, itt van, az jelen pillanatban került 25 ezer forintba, ugye akkumulátor és töltő nélkül. Az akkumulátor külön, az került egy 10-esbe, ha jól emlékszem. Ezt azért mondom, mert az én szettem, ugye ez a B2-es, ez került anno 40 ezerbe. Jó? Legyen 40 ezer. És hogyha ebből kivonom ugye a 10 ezeres aksit, akkor ott vagyunk 30-nál, és hogyha kivonok belőle egy ötöst, akkor annyit jelent, hogy egy ötös egy töltő. Na, nekem például már szerintem van 5 darab töltőm. Úgyhogy ha egy elszáll, vagy kettő elszáll, még mindig ott van, hogy tudom tölteni az aksiaimat. Úgyhogy nem olyan nagy katasztrófa, hogy ezekhez a gépekhez most már sokszor nem csomagolnak töltőt. Az akkumulátorral meg úgy vagyok, hogy a 4 amper órásból, hogyha jól emlékszem, 4 vagy 5 darab van. Én 5-re emlékszem, de 4 van a polcon. Az sem jó, hogyha túl sok akkumulátorod van, mert hiába nem használod sokat, az akkumulátor az valahogy állásába is veszít ugye a kapacitásából. Mit tudom én, hogyha 1000-szer föltöltöd, akkor elméletileg ugye 3 évet kitart, az biztos, de például, hogyha 3 évet, vagy 3 év alatt 500-szor fogod csak föltölteni, nem biztos, hogy plusz 3 évet lesz még. Ez valahogy így van. Szóval nem érdemes annyi akkumulátort tartani. És így, hogy lehet látni egyébként az árakat, szóval nem kerül drágábba úgy a gép. Ez a gép, ez nem került drágábba úgy, hogy akkumulátor, illetve töltő nélkül volt a boltokban. Lehet, hogy nem láttatok belőle semmit, de nem is tudom, lehet lefényképezem, aztán megy a videóba, jó? Na, szóval fázós maradt a sarokcsiszoló. Ezt nem lehet bírni józanul. Na, sziasztok!